Debrecen nem csak egy város, nem önállóan létezik, hanem egy régiónak is a központja. És éppen ezért úgy igyekszünk kialakítani a kapcsolatot mind a minisztériumokkal, mind pedig az iskolák fenntartóival, a város, hogy egy olyan képzési rendszert hozzunk létre, amely rendkívüli módon tudja kiszolgálni azt a munkaerőigényt, amely jelentkezik most, és jelentkezni fog az elkövetkezendő időszakban itt előttünk. Nagyon fontos feladat ez, és ez a feladat tulajdonképpen az oktatás, ennek a feladatnak az elvégzése jelentős részben az oktatás szereplőire hárul. Ugyanakkor nagyon fontos azt is megláttatnunk és megértetnünk a város lakóival is azt, hogy az a fajta gondolkodás, ami korábban volt, ami a szakképzés irányában megnyilvánult, azt meg kell változtatni, át kell alakítani, hiszen a szakképzésből kikerülő fiataloknak pálya lehetőségük van, életpálya lehetőségük van, biztos megélhetést nyújt a város, és azt kell mondjam, hogy Magyarország. Hogyha a saját szakgimnáziumunkra gondolok, akkor talán a szakgimnáziumnál nem az kellene egy beiskolázásnál hangsúlyozni, hogy 4 plusz 1-es rendszer, hanem azt kellene hangsúlyozni, hogy 5 éves képzés, mert technikusokat képzünk. Mert nem az a célunk, hogy érettségit adjunk, hanem az a célunk, hogy jó technikusokat képezzünk. Sőt, az a célunk, hogy a legjobb technikusokból a legjobb mérnököket képezzük a felsőoktatásba. Össze kell kapcsolni a rendszereket, és ezért a hangsúlyokat mindig a megfelelők helyre kell tenni. A szakgimnázium egy nagy lehetőség ahhoz, hogy gyakorlatilag a gyerekekért, hogy úgy mondjam, harcba szálljunk a gimnáziummal, egyetembe. Alternatívája ugyanis az oktatásnak, és azok a gyerekek, akik mérnökök szeretnének lenni, jóval jobb alternatíva, mint egy gimnázium. Ehhez azonban, és nagyon örülök, hogy itt láttam a tankerület vezetőket, mert hogy ők tudnak nekünk segíteni, mert az információkat el kell mondani a szülőknek, az információkat el kell mondani az általános iskolásoknak, azért, hogy időben elkezdjenek azon gondolkozni, hogy a szakképzés egy lehetőség, méghozzá a jövő megélhetésének a lehetősége. A kizárólag gyakorlati képzés szolgáló tanműhelyek megalakulása a 9. évfolyamon egy óriási ugrás volt. Ebben az FAG kifejezetten élen jár a saját tanműhelyével és az ottani elkötelezettség, amiről majd igazgató úr beszélni fog, nem akarom lelőni az ő mondandóját, egy példaértékű kezdeményezés mindannyiunk számára, és mi is jártunk náluk a kollégáimmal, és állandó résztvevői a nyári táboroknak, a párjaorientációnak. Tehát nagyon-nagyon sok olyan nagy cégünk van, akik ebben valóban úttörő szerepet játszanak. És Hajdú-Bihar megye kórházait, klinikáit, tehát a Kenézi kórházat, a Gróf Tisza István kórházat, a Debreceni Egyetem összes klinikáját, valamint a Magyar Református Egyház szociális otthonát is be tudtuk vonni ebbe a körbe, úgyhogy az egészségügyi szakokon kifejezetten nagy előrelépés jelentkezett, valamint a szakgimnáziumi tanulók, akik eddig iskolai keretek között tanulták a szakmát, ők is természetesen bekerültek ebbe a körbe, és én úgy gondolom, hogy a megnövekedett vállalati igények a munkaerő utánpótlás biztosítására vonatkozóan jó irányban haladnak Debrecenben és a Hajdú-Bihar megyében egyaránt.